2016 mérföldkő a hazai féderhorgászatban, hiszen ebben az évben került elsőként Európában Magyarországon megrendezésre az első metódféder országos bajnokság. Ezen a versenyen és az azt megelőző felkészülési versenyen az első Haldorádó metódféder kupán 3 Haldorádó érdekeltségű féderhorgász indult. A Haldorádó metódféder kupán Sipos Gábor a 2. helyen, míg Sisa József az 5. helyen végzett. Míg az országos bajnokságon Sisa Józsi a 2. helyen, míg jómagam a 4. helyen végeztem. Ezekre az eredményekre joggal lehetünk büszkék, és örömmel adjuk át azt a tudást és megszerzett tapasztalatok sokaságát, amelyet ezeken a versenyeken gyűjtöttünk. A versenyszerű horgászat nagyon sokat segített már nekünk igazán fogós, egyedi termékek kifejlesztésében. Lehet az egy csali, aroma, etetőanyag, horgászbot vagy orsó, amely, hogyha versenykörülmények közepette, kiélezett helyzetben bizonyítja fogosságát, akkor hétköznapi horgászatok során némi túlzással tarol. Így számunkra a versenyzés nem feltétlenül magamutogatásból vagy önfényezésből, hanem folyamatos tesztelésből és fejlesztésből áll, amelyből végül a termékeinket használók profitálják a legtöbbet. A versenyek a Maconkai víztározón kerültek megrendezésre, annak is az úgynevezett gáti szakaszán. Ez a 700 méter hosszú nemzetközi versenypálya ideális volt a 69 versenyző számára. A versenypálya azonban közel sem homogén, azért, hogy az esélyek kiegyenlítettek legyenek, ezért mindenki horgászott a pálya sekélyvízi és mélyvízi szakaszán. Mielőtt belemélyednénk a részletekbe, Gábor, megkérlek, hogy mutassuk meg a nézőknek, mi a különbség a hagyományos féderezés és metódféderezés között. Annak érdekében, hogy ezt tisztán lehessen látni, mi is a különbség a finomszelékes fédervégszerelék és a metódfédervégszerelék között, mind a kettőből hoztam. A finomszelékes fédervégszereléken jól látszódik, hogy a kosár a főzsinóron vagy egy karabíneren, vagy pedig egy gubancgátló csövön csúszik, tehát maga a kosár nincs kapcsolatban a főzsinórral, tehát nem azon csúszik, nem inline. Ezzel a módszerrel ritkán horgászunk fél méteres erőkehossz alatt, hiszen a nemzetközi versenyszabályzat minimum az 50 centit határozza meg. Ezzel a technikával főleg a keszegfélékre és kárászra horgászhatunk hatékonyan. Nyilván pontyot is lehet vele fogni, hogyha erre kényszerülünk, de ez a módszer nem igazán arra a legalkalmasabb. Ezzel szemben a metódvégszerelék lényege, hogy az etetőkosár belső zsinórvezetésű, és kisebb vagy nagyobb csövön csúszik a főzsinóron, illetve jelen esetben a fonott dobóelőkén. Ennek legismertebb képviselője a 3 bordás pelletféderkosár, amelyhez egész rövid előke dukál. A metódozásnál egyébként ritkán használunk 15 cm-nél hosszabb előkét, és a csalit a legtöbbször hajszálőként, illetve csalitüsként kínáljuk fel. Sokan megtapasztalhatták már azt, hogy a pontyozásnál az a legeredményesebb, ha a csali minél közelebb van az etetőkosárhoz, illetve az etetőanyaghoz. Ennél a módszernél már csak egy olyan van, amivel még közelebb lehet a gombóchoz a csalit varázsolni, az pedig a Method Flat féderkosaras szerelék, ahol a csalit, és ezzel tulajdonképpen a horgot is a kosárban kínáljuk fel, így ez szinte eltéveszthetetlen a hal számára. Az ehhez hasonló flat kosarak már nagyon sok formában elérhetőek, számunkra ez a modell vált be legjobban. Mivel a hazai féderhorgászok kedvenc hala a ponty, így ezek a végszerelékek hatékonyságuknál fogva a hétköznapi horgászatok során is a legnépszerűbbek. Így nyugodtan mondhatom, hogy a hazai féderhorgászok többsége metódféderhorgász. Biztosra veszem, hogy a most bemutatandó praktikák között ők is találnak hasznos információkat. Köszönöm szépen, Gábor, a részletes bemutatót. Józsihoz fordulok. Józsi, kérlek szépen mutasd be, hogy mi a különbség a pálya sekélyvízi és mélyvízi szakasza között. Horgászatot a sekélyvízen kezdjük, ami ennél a vízállásnál itt előttünk 1,2-1,5 méter mély. Annak ellenére, hogy az egész tározó rész egy vízterület, teljesen másképp kellett horgászni a sekélyben az 1-2 kg-os halakra, mint a mélyvízen a kapitális pontyokra. Itt a tapasztalatok szerint a sekélyebbel sokkal több halat lehet fogni, de ezeknek a egyetsúlya sokkal kisebb. Józsi, mennyi a vízszint különbség a sekély és a mélyvíz között? Ott kb. 3 méter mély, teljesen más stratégiát kellett alkalmazni, mint a sekélyvízen. Köszönöm a hasznos információkat.
Nos srácok, kezdjük végre a horgászatot, és menet közben megmutatunk mindent. A horgászatot mindhárman alapozó etetéssel kezdjük. Kiakasztó zsinórklipsszel a parttól 80 méterre fogunk etetni. Mindhárman azonos etetőanyagot használunk, és körülbelül 6-8 dobás lesz mindösszesen az alapozó etetés. Mehet, dobjuk! A lendületes távoli dobások és a fonott dobóelőke használata miatt nem árt egyébként dobókesztyűt felvenni, így biztosan nem fog elvágni az ujjunkat. A longcast féderekkel és a hozzáillő longcast féder olsóval ez a 80 méteres távolság egyébként nagyon könnyedén megdobható. Különösebb erőködés nélkül és viszonylag pontosan oda lehet dobni, ahol az ember szeretne, persze némi gyakorlás után. Ez volt az utolsó dobásom. Megjelölöm a zsinórjelölő filccel a főzsinort. Annak érdekében, hogy pontosan tudjam, hol volt az etetési hely. Illetve van még egy nagyon fontos dolog, amelyet megfigyeltünk az itteni horgászatok során, hogy az alapozó etetés után a hal egy kicsit eltávolodik az etetési ponttól, olyan 5-10 méterre beljebb ugrik. Tehát nem közvetlenül az etetésen kell kezdeni a horgászatot, hanem azon túlnyúlva, azon túldobva. Most kiengedem a fehér zsinórjelölő filc által hagyott csíkot, egészen úgy, hogy a bot gyűrűi között kiszaladva a spitz előtt legyen. Körülbelül 1 méterrel, ez így tökéletes. És most visszaakasztom a főzsinort az orsó dobján található egyik klipszbe. Most kitekerem a végszeléket, és felrakok egy horgot, ugyanis tilos az alapozó etetést horoggal végezni. Hát nyilván ennek egyértelmű oka az, hogy a halállományt védjük, a folyamatos bevágásszerű mozdulatokkal nehogy véletlen beleakadjunk egy halba. Közben már szépen ázik itt a csali, ami nem más, mint a fluoroananász oldódó lebegő pelet. Ez a csali ez mindenhol tökéletesen teljesít, versenykörülmények közepette és a hétköznapi horgászatok során egyaránt. Ebből fogok most föltenni egyet, a kisebbik 12 mm-esből. A csalitüske nagy segítség a gyors csalizásban, nem kell fűzőtű, nem kell stopper, már is használatra kész a csali. És nem véletlen áztattam elő itt ebben a kis tálkában, ugyanis ennek az amorf formának köszönhetően még a legóvatosabb halak gyanakvását is elaltatja, illetve már tulajdonképpen megkezdte az íz és aroma kiáramoltatását, így tulajdonképpen akár 1 percen belül is, ha jó helyre dobtunk, kapásunk lehet, ami a versenykörülmények közepette létkérdés. Pont 5 méterre, ahogy szántam, sikerült túl is dobnom. Zsinort szépen megfeszítem, és várom a kapást.
Az első halak megfogása mindig nagy izgalommal tölt el mindenkit, hiszen főleg versenykörülmények közepette rendkívül nagy megnyugvást ad, hogyha végre szágba kerül, legyen az bármekkora. Szép nagy ezüstkárász, úgy látom. Hoppá! Gyönyörű, szép nagy hal. Ér annyit, mint egy ponty. Itt a sekély vízben. És varosztabb kezdést. Ez az a méretű hal, amiről beszéltem a felvezetőben, ezeket lehet fogni a sekélyvízi pályán. Az itt megrendezett horgászversenyeken mindhárman két különböző típusú végszeréket használtunk. Ezek közül az egyik a 35 g-os pelletféddel kombinált csúszó végszerékünk volt. Az eredeti pelletféder kosár az ugye így néz ki. Jól látható, hogy van alatta egy 5 cm hosszúságú gumancgátló cső. Ezt azonban levágtuk azért, hogy rövidebb előkével még közelebb tudjon kerülni a kosárból kioldódó etetőanyaghoz a csali. Ez esetben az optimális előke hossz 8, maximum 10 cm lehetett. Miért fontos ez? Mert így azt tapasztaltuk, hogy előbb volt kapásunk. Ráadásul a horog mellett feltűzött, a csalitüskén felkínált csali, majd minden esetben fluó oldódó lebegő pellet édesananász volt, amelyet a gyorsabb hatás érdekében előáztattunk. Ohó! Közben a botomon kapás volt. Milyen rendes halacska volt, megvált, hogy szépen elmondja, amit szerettem volna, majd meggörbítette a boton spiccét. Jelezvén, hogy tetszik neki a felkínált csalétek. Íme egy újabb szép pontyocska az előbb mutatott végszerékkel. Itt a szélében megvadult egy picit. Pedig nem nagy hal ez az átlag sekélyvízi ponty. Ő már megvan. Versenyen megint 1,5 kilóval több lenne a szágba. Itt ilyen apránként kell haladni. Nem lehet eleget hangsúlyozni azt, hogy az eredményes féderes pontyhorgászat sikernek egyik titka, hogy a csalit az etetőkosárból kioldódó etetőanyaghoz a lehető legközelebb kell helyezni. Az előző végszeléknél úgy gondolom, hogy az már elég közel volt, de van egy másik végszelék, amely a Method-Fred féderkosárral van kombinálva, aminél ezt még közelebb tudjuk helyezni. Konkrétan a csali bele van rejtve az etetőanyag kupac közepébe. Gábor, kérem, mutasd ezt meg nekünk, hogyan kell ezt elkészíteni. Nagyon szívesen megmutatom, de kezdjük a legelején. A 7 mm-es csalitüskére egy szem hibrid Method pellet kerül, ami nem más, mint a régi hibrid pelletünk megújult változata. Ez egy 2017-es csali újdonság, amely egy kukorica formájú, színes, ízes lebegőcsali, ideális ez a módszerhez.
6 különböző ízváltozatban fog ez forgalomba kerülni. Ebből most egy képfúziót tűztem fel a csalitüskére, de másik nagy kedvencem a fokhagymás. A csalizás után a következő lépés kosár megtöltése, amely már egy jól ismert mozdulatsor. Először a flat kosarat bordákig töltöm, és itt lenyomkodom, készítek egy ágyat a csalinak, amelybe csilis tintahal fluoreszenciát nyomok, amely a felmelegedett vízben itt jól működött maconkár nekünk a felkészülés során. Ebbe belehelyezem a csalit, és végül lezárom egy újabb etetőanyag réteggel. Majd egy kicsit megnyomkodom, hogy belemenjen a kosárba, és már kész is. Gábor, úgy gondolom, hogy ennél közelebb helyezni a csalit az etetőanyaghoz egyszerűen képtelenség. Ezt tudom jól, de ami joggal merülhet fel esetleg a kedves tévénézőkben, hogy miért pont ezt a csalit használtad? Miért nem a jól bevált spécikont tűzted fel a csalitüskére? Ennek oka rendkívül egyszerű, a Method országos bajnokságon kizárólag természetes alapanyagokból készült etetőanyagon és csalit lehetett használni. Erre ez a hibrid Method pellet tökéletesen megfelelt. Sekély vízben nagyon nehéz egyébként természetesebb halat fogni, és az első kirohanása után hajlamos egyébként az ember azt hinni, hogy élethalát választja, mert egyébként így is jól küzdenek ezek a 1,5-2 kilós pontyok. De most nem akarok nagyot mondani, de ez 1,5 kilótól biztos nagyobb lesz. Meglepő lendületesen húz. Van egy nagyon fontos dolog, az pedig nem más, mint a fárasztás technikája. Úgy gondolom, hogy akkor, amikor magunk ülünk a vízparton, akasztunk félre egy jobb halat, az a legfontosabb, hogy bármi áron ezt kivegyük. Míg versenykörülmények közepette, amikor mellettünk 10-15 méterre ülnek a szomszédok, akkor csak egy módon tudjuk a halat kibillenteni az egyensúlyából, illetve valamelyest talán irányítani, az pedig nem más, mint hogyha a botot oldalra tartjuk. Hogyha felfelé fárasztva, felfelé húzva próbáljuk a halat magunk közelébe irányítani, egyszerűen képtelenek vagyunk azt mozgatni, oly módon irányítani, hogy végül az a szektorunkba tudjon maradni. Ha viszont a botot erőteljesen oldalra fektetjük, akkor van esélyünk arra, hogy a halat végül a szektoron belül, vagy a szomszédok zsinórja alatt elvezetve végül ki tudjuk venni. Elhúzta az enyémet is közben. Párosan szép az élet. Úgy van. Tiéd merre tart? Jobbra tart? Enyém jobbra van már egészen Józsi előtt. Oké, enyém balra van. Most már igazán kíváncsi vagyok a méretére. Nagyon jól tartja magát a halacska. Aha, nem véletlen volt ez a harcosság, mert egy szép hóiponty van a horgomon. Annyit változtattam, hogy a fluornász peletet most nem a bordás kosár mellett, hanem a Method Flat Feeder kosár mellé tettem. És lám. Itt a szép hal. De gyönyörű vagy. De örülök neked. Enyém is közben part közelbe ért, és már el is fáradt. Ez is van. Nem olyan szép színes, de azért pontyaz is. Igazán különleges, gyönyörű szép hal. Sipi, ilyen szép színes a tiédnek is a farka? Az enyém ilyen kis átlagos, de beérem ezekkel is, csak legyen sok. Ennyi. Igazi versenyhorgász. Ismét egy kicsi ponty, a sekély vízre jellemző, kb. 2 kg. Ami már szágban is van, de szerencsére ma már a sokadik. A
Az intenzíven telepített, nagy nyomásnak kitett tavakon a legritkább esetben lehet a csalik méretével szabályozni a kifogható halak méretét. Magyarul hiába szeretnénk egyre nagyobb és nagyobb halakat fogni, és ennek érdekében egyre nagyobb és nagyobb méretű csalikat feltenni, azt tapasztaljuk, hogy nem, hogy nagyobb méretű halakat nem fogunk vele, hanem kimondom kerekperec semmit. Sőt, például a maconkai víztározón megtapasztaltuk azt, hogy a kisméretű csalikkal lehet a termetes, nagy, öreg kitanult halakat is megfogni. Amit mi sem bizonyít jobban, mint Józsi személyes kedvence. Józsi, kérlek, mutasd ezt be nekünk. Ez nem más, mint a Haldorado Quattro Flow Pop-Up 8 mm-es boilie. Ez egy pici csali, de minden túlzás nélkül állítom, hogy bármekkora hal felveszi. Nekem a sekélyvízi horgászatoknál az epres és az ananászos változat volt a nyerő. Ez a doboz tartalmaz még fokhagymás és tintahalas boilit is, de úgy tudom, Gábor, te is kedveled ezeket a csalikat, hiszen egyik legnagyobb dévédet is ennek a csalinak köszönheted. Így van, valóban. A Kis-Dunán, Szlovákiában sikerült fognom közelmúltban egy 4 kg 30 dekos súlyú dévérkeszeget, tehát nem csak az intenzíven telepített tavakon, hanem a folyóvizeken, a vadvizeken is, ott soha nem találkozott ilyen típusú csalival a hal, ott is felveszi. De nem esett még szó egy rendkívül fontos dologról, hogy milyen méretű horoggal kínálod ezt fel. Már is megmutatom ezt neked, mellettem van pont egy felszerelt végszerelék. Ez a horog egy szakál nélküli 12-es Guru QM1-es horog. Ezzel a pici csalival tökéletes párost alkotnak, 7 mm-es csalitüskére feltűzve. Nagyon sok nagytestű halat köszönhetek ennek a csali és horog kombinációnak, ami egy 30 g-os metód flat kosárra válik teljessé. Ezzel már ma is jó pár pontyot horogra csaltam. De jó kapás volt. Ez jó hal, ez is. Ismét dupla fárasztás van, csak ezúttal most Józsi fáraszt. Látom, már neki is a part közelében van a pontja. Józsi már közelebb tart a szákoláshoz, mint jó magam. Józsi már begyűjtötte a halat, most én vagyok soron. De ez egy kicsit harciasabbnak tűnik, sőt, megkockáztatom, hogy az eddig legnagyobb hal van a horgomon. Burványait látva. Egy újabb koi ponty, de mekkora! Júj, de szép vagy! Hát nem véletlen küzdött ez ennyire. Ráadásul az új csalival, a hibrid metód pelettel. Ez igen! Hú, de szép vagy! Volt már horgon a harcos, de hopp, itt a csalim, de az én szakál nélküli horgom, az szinte egy mozdulattal, könnyedén, seb nélkül kivehető. Itt az új tuti csali. Alapvetően kis halakra készültünk itt a sekélyvízben, azért ez már itt is, ez a méret már ritkaságnak számít. Nagyon örülök, hogy megtisztelt ez a szép nagy koi ponty. A metódféderezésnél kardinális kérdésvezető anyag, hiszen ez az, amivel oda csaljuk a kosarunk közelébe, a csalink közelébe a halat. Maconka egy nagy kiterjedésű, intenzíven telepített vízterület, amelyen kis túlzással az fog halat, aki bedob. Igen ám, csak ez nem mindegy, hogy egy horgásznap végére az 1-2-3 kg halat jelent, vagy akár 30-60 kg-t. Ez versenyen pláne nem mindegy. Kis túlzással a halak mindegyike volt már horgon, óriási nyomás nehezedik erre a vízre, és annak lakóira a sok horgász miatt. Éppen ezért aztán nem mindegy, hogy mit adunk a halnak, mivel etetünk. Mielőtt az általunk használt két etetőanyag bemutatására kitérnék, fontos megemlíteni,
hogy idén már közel 20 napot horgáztunk a Maconkai víztározón, és aztán volt időnk és lehetőségünk arra, hogy megtapasztaljuk a halak ízlését. Minket is meglepett az, hogy még a keszekfélék is előbb megeszik a hallisztes etetőanyagokat, mint a többi vízen jól működő, édes, émelygős, keszeges etetőanyagokat. Ennek oka az, hogy ezzel találkoznak a legtöbbször. Ennek a hallisztes keveréknek a bemutatását holnapra hagynám, hiszen holnapi lesz az a horgásznap, amikor bemutatom, hogy hogyan lehet metódszerelékkel leghatékonyabban megfogni a maconkai víztározó keszegeit. Most azonban kitérnék a másik általunk használt etetőanyagra, amellyel ma mindhárman horgáztunk. Ez egy igazán különleges, karakteres, tartalmas etetőanyag, amely nagyon sok itt töltött horgásznap után állt össze, és nyerte el végső formáját. Az ehhez hasonló intenzíven telepített vízterületeken brutálisan működik, éppen ezért lett a neve Brutaliver, azaz brutális máj. Ez a keverék a következő évtől a Top Method Feeder széria új tagjaként lesz elérhető. Mielőtt a beltartalmi összetevőre rátérnék, fontos megemlíteni, hogy a másik nagy erénye a tartalmasságán kívül ennek az etetőanyagnak, hogy borzalmasan nehéz szemcsékből áll, ezáltal ez garantáltan ott marad a fenéken, ahol a pontyra számítunk. Mint az látható, gyorsan szétódódik a gombóc, de egy darab felszálló szemcse nincs benne, ez biztos, hogy a fenéken oldódik szét, ott marad lent, a kosár és a csali közelébe. Pont ott, ahol a pontyokra számítunk. Megpiszkálom egy kicsit, jól látható, hogy felkavarodik, de a nehéz szemcsék pillanatokon belül lemennek ugyanúgy vissza a fenékre. Állagát tekintve tehát ez egy tökéletes metodetetőanyag. De mi a helyzet a beltartalmi értékkel? Ez a csalogatóanyag tartalmaz hús, vér, hallisztet, valamint májport és őrölt halibut peletet. Tehát ez egy nagyon tartalmas keverék. Mindamellett mi ezt a versenyeken még dúsítottuk Micrometod Feed pellettel és kisméretű halibut pelletekkel. Elmondtam ezt a mondatot, és lám, a felkavarodt etetőanyagnak már nyoma sincs, minden szépen visszaült a fenékre. Az összetevők felsorolása után talán nem meglepő, hogy az emberi orr számára nem éppen egy kellemes etetőanyagról van szó, de a lényeg, hogy a pontyok úgy jönnek rá, mint a darázs a mézre. Itt Maconkán nagyon sok a zavaró apróhal, keszekféle, ezzel az etetőanyaggal szinte nullára lehet szelektálni a zavaró apróhalak számát. Egy igazán sikeres és eredményes horgásznapon vagyunk túl, hárman több mint 30 darab pontyot fogtunk, tehát nyugodtan mondhatom, hogy a stratégiánk itt is, most is kiválóan működött. A java azonban még hátra van, folytatás holnap a mélyvíz részen. Hatalmas öreg tükrös. És
már itt van.